Hát sok szeretettel köszöntök mindenkit a Baráti Kör újabb alkalmán, ahol egy kicsit megújulva az összetétel, ugyanis itt van először körünkben Bálint és Miklós. Sziasztok, Bálint vagyok. És Szabolcs, és jó magam, tehát így leszünk ma itt négyen. És ma egy érdekes témát hoztam, amit igyekeztem szűkíteni, mert úgy Szabolcs kérte, hogy Szabi kérte, hogy szűkítsem le. Mégpedig, hát megpróbáltam, de mégis az lett az alapgondolat, hogy fordulópontok az életben. És az a kérdés foglalkoztat engem, hogy mit teszünk az életünkben a szembejövő lehetőségekkel. Ugye, miközben ma jöttem be ide Bajára, már beszéltem a többieknek, meg mondtam, hogy én biciklivel. Biztos, hogy eljött a tavasz, mert én most már szandált húzok és biciklivel járok. Tehát még meglevágtam a szakállamat. Tehát ezek már a tavasz biztos jelei. És én azon gondolkodtam befelé, mikor tekertem, hogy az életet nagyon nehéz élni sokszor. Tehát, hogy azért úgy élni, hogy jó csináljuk. Tehát, hogy jó érezzük magunkat, és hogy azt érezzem, hogy ez jól megy. Lehet sodródni, meg lehet az, hogy esetleg nem tudatosan, hanem ilyen féltudatosan éled az életedet, és csak hogy... Most ez egy kicsit keveredik a dolog szerintem. Igen. A lehetőségek, meg hogy éled meg a mindennapjaidat, az nem pont ugyanaz. Nem pont, igen, oké, csak mindjárt mondom, hogy mire gondolok. Tehát, hogy ahhoz, hogy jól éljük meg az életünket, ugye, ahhoz én azt gondolom, hogy kellenek a jó döntések. De a jó döntésekhez meg sokszor kell, hogy legyen egy jó lehetőség, amiben megteszed azt a döntést. És itt most nem a hétköznapi egyszerű dolgokra gondolok, hanem ugye az a kérdés ma, vagy azon gondolkodtam, hogy jönnek-e egyáltalán, van-e olyan az életünkben olyan nagy lehetőség? Vannak-e olyanok, hogy hogyha pedig jönnek lehetőségek, kisebb, nagyobb, óriás lehetőségek, mit teszünk vele? Én ebbe az egészben annyira így nem hiszek. Én azt mondom, hogy a lehetőségeket mi csináljuk meg magunknak. Ó, de jó. Oké, ez már egy nagyon jó gondolat. Tehát én kapásból így látom az egész helyzetet, hogy ugye tényleg most, amikor nagyon picik még gyerekkorunk volt, nem vagyunk annyira tudatosak vagy határozottak, de egy idő után, amikor elérünk egy bizonyos életkort, onnan már mi alakítjuk nagyjából az életeinket. Most milyen barátokat szereztem gyerekkoromban, az később az egy lehetőség lesz az életben, nem? Hát ez... Oké, ez egy vélemény, de ez egy nagyon karakteres, jó, oké. Szoktam olyan fajta irodalmakat is olvasni, ahol híres és gazdag emberek nyilvánulnak meg arról, hogy mi kell a sikerhez az életben. És döntő többségük azt mondja egyébként, hogy nagyon százalékban a szerencse. Tehát nyilván van előtte egy tudás. Tehát ez a kisebbik rész esetleg. Mondjuk a tudás. Nyilván párosul hozzá kellőképpen egy szorgalom, egy kitartás, egy akaraterő. Én azért azt gondolom, hogy itt visszakanyarodva az előző kérdésedre, ahhoz, hogy jól éld az életedet, kell egy olyan fajta pozitív énkép, önkép, amiből tudsz utána táplálkozni. Tehát eleve van egy ilyen depresszióra hajlamos baráti köröd mondjuk. Nem ez a baráti kör. Ez a baráti kör. De hogyha tényleg úgy állsz a dolgokhoz, hogy neked nem sikerülhet soha semmi, már pedig nagyon sok magyar állampolgár így él, és ebbe a depresszióba tengeti a hétköznapjait is, hogy ő nekem nem jöhet be. Mondjuk nem az 5 találatos, mert az nagyon nagy közhely, hogy bárkinek bejöhet. De én azt gondolom, még egy más kérdés, hogy mennyire várunk erre a szerencsére, vagy a szerencsefaktorra, vagy sem. Ez is egy jó kérdés, majd erről is a későbbiekben beszéljünk. De azért visszatérve arra, hogy elkezdtem, én ebben tényleg hiszek, hogy a szerencse egy nagy-nagy faktor egyébként ilyen szempontból az életben, hogy ezek a lehetőségek jönnek, vagy sem. Az megint más kis utána élsz vele, vagy sem. Oké. Annyira én is ez a gondolathoz kapcsolódnék, már csak azért is, mert én azért kértem, hogy azt a műsorcímet, vagy a találkozásunk apropójának címét, hogy a lehetőség. Ezt vegyük egy kicsit szűkebbre, mert ez nagyon nagy mértékben összefügg azzal, hogy az ember esetleg mi az, ami alapján megítéli a saját lehetőségeit, hogy akkor újra ezzel a kifejezéssel éljünk. Ennek van egy kicsit opportunistább megközelítésmódja, vagy egy kicsit olyan, ami a helyzeteket praktikusabban értékeli. Ez az, amit
amit lehet, hogy nagyon helyesen, ezt én nem tudom, mert ez a alkati kérdés, amit te is mondtál, hogy egyszerűen nincs olyan, hogy nincs valamire lehetőség, hanem az ember szándékai és céljai határozzák meg azt, hogy mi az, amiből lehetőséget teremt. Ugyanakkor van egy másik aspektusa is ennek az, amikor valaki kicsit így a Miki által szerencsének, által sorsnak, vagy esetleg Jóistennek tulajdonított opciót választja, és akkor nála viszont megjelenik az idő dimenziója az életében, a múlt és a jövő. És az egyik vizsgálatakor mondjuk a lehetőségként talált dolgot deficitként éli meg, míg a jövő viszonylatában talán lehetőségként és reménykedésként. És ez az, ami igazából megkülönbözteti azt, hogy magát a lehetőséget és az életünk fordulópontjait is hogyan határozhatjuk meg, vagy ezt hogyan vesszük észre. Itt megint bejön az, amit a Miki is mondott, hogy azért az önismeret az nagyon nagy szerepet játszik ebbe. Egyébként különösen akkor, hogyha valaki azt az irányt választja, amit te is mondtál, Bálint, hogy a tudatos, nincs olyan, hogy nincs lehetőség valami. Tehát minden lehetőség. Küzd az ember, hogy lehet, hogy nem látok semmi lehetőséget, de mégis kezembe fogom a fényképezőgépet, és sétálok az utcán, mert úgyis lesz egy olyan pillanat, vagy egy olyan téma. És meg fogom találni, mert tudom, hogy azért viszem magammal a fényképezőgépet. Igen, lehet, hogy nem azonnal, de ha kitartó az ember, akkor előbb-utóbb. Igen, én azt gondolom, hogy tehát én most akkor mondok egy példát, hogy talán körbeírom, hogy amit kint is meséltem, hogy amikor decemberben bementem a Gulliverhez a már meghalt Sikátor Sikátor Underground italbár és varieté. Ez volt a teljes születés és elhalálozási neve. És oda beugrottam egy kávéra, gyakorlatilag akkor, és mielőtt kijöttem a kávézóból, akkor lökte be ezt egy Gulliver ötletként, hogy nem lenne kedvem, vagy nem lenne mindegy, hogy nem volna kedvem hozzá, hogy csináljak itt egy ilyen előadás sorozatot, mint lelkész, és akkor ez egy lehetőség volt, amihez nekem gyakorlatilag semmi közöm nem volt, azon kívül, hogy bementem egy kávéra, még ráadásul vendég is voltam. És ma ezért ülünk itt, mert akkor megittem egy kávét a Szabánál. Ennél sokkal mélyebbre nyúlik a történet, mert ugye ismertette a Gullivert már régóta, és ő tudta, hogy te ki vagy. De tudatosság nem volt bennem. Hát tudatosság talán nem, de a készülés, vagy az éberség, hogy kihasználd a lehetőséget, az benned volt. Tehát, hogy mondjam, hogy... Vagy pillanat, másodperc, vagy történészre adott döntenem kellett gyakorlatilag. Tehát, hogy... Ez a szerencse, vagy isteni faktor. Igen. Én ezt nem gondolom szerencsének. Hát, érted, hogy ha úgy ment volna be abba a kávézóba, mint egy vadidegen ember, akkor soha nem szól hozzád a Gulliver. De lehet, hogy elkezdenek beszélgetni, és lehet, hogy... Hát, itt már sok a ha meg a lehet. Aha. Igen, de pont ez a lehetőség. Hát elbeigazodva minden dolognak van előzménye. Ja. De akkor te nem is azt gondolod, hogy tehát soha nincs olyan, hogy az embernek csak egyszer jön egy olyan pillanat, vagy olyan élethelyzet, vagy egy olyan életszakasz, amikor azt érzed, hogy ha most ezt megragadod, vagy kikerülöd, akkor változni fog az élet. Egy mondjuk adott esetben gyökeresen, vagy irány. Nem mernék konkrétan ennyire kijelenteni dolgot, de azt hiszem inkább efelé hajlok, igen. Aha. Tehát én a tudatos, meg a logikai vár, meg a folyamatok egymásra épülöd, inkább én ezt a sorsszerűséget, én nem zárom ki a kettőt egymástól, mert azt gondolom, hogy sok ember ezt úgy gondolja, mikor erről beszélünk, hogy az életünket valami megváltoztatná, és akkor mintha egy sült galambot várnánk. Hát ez nem jó. Hogy tudod, hogy nem teszel érte semmit, és csak hogy nyer meg az ötöst megnyered, és onnantól minden meg fog változni, hanem én is azt gondolom, és szerint élek, hogy nagyon igyekszem az életemmel is, az időmmel is, az erőforrásaimmal jól gazdálkodni, de ez mellett mindig figyelem azt, hogy hol van egy olyan dolog, egy olyan random
dolog hol történik, ami azt mondom, hogy fú, ez egy tök jó dolog lehet, ha megragadom, vagy egy tök rossz dolog lehet, ha megragadom. Tehát, hogy ja. Mindig érdekes, hogy úgy vesszük észre ezeket a randomszerű dolgokat, hogy történt valami ilyen különös törés a történetben, vagy mint hogyha ez valami olyan kis apró eszenciája lenne az életnek, ami annyira nem a megszokott medrében folyik. Tehát, mint hogyha valami olyan adomány, vagy segítség, vagy valami olyan plusz lenne, ami hozzátevődik a saját dolgainkhoz, amivel kapcsolatban vagyunk olyankor annyira szerények, hogy nem a saját képességeinknek és az ambícióinknak tulajdonítjuk ezeket. Teljesen jó. Az életrendje az valószínűleg itt Európában és úgy általában a nyugati gondolkodásban leginkább abban a mederben halad, és az elfogadott, ami azt az egymásra épülő oksági láncot fogadja el, amit te is említettél, Bálint, hogy van a képességeknek és a lehetőségeknek egy harmonikus rendje, ami ezeket a történéseket nagy százalékban meghatározza. Igen. Az emberi életben. De mégis az, hogy észrevesszük azt, amit te említettél, Robi, hogy vannak ilyen apró, randomszerű, ilyen azt gondoljuk, hogy randomszerű. Igen, gondoljuk ezt, vagy gondoljunk mást. De a lényeg, hogy ezeket a randomszerű, adományszerű történéseket, ez a kettő egy kicsit szemben állnak. Én párhuzamot húznék így ez a tudományos világ meg ez között. Aha. Tehát, hogy ez a tudományos világra is igaz, hogy rengeteg olyan dolog van, amit nem tudunk megmagyarázni, mert nincsenek meg hozzá megfelelő ismereteink, de ha kicsit jobban belássuk magunkat, stb., akkor kiderül rögtön, hogy hoppá, ez nem véletlen történik így, meg ez nem azért van, mert valaki így csettintett, hanem ennek oka van. Ezt is elfogadom, hogy azt gondolom, hogy igenis vannak olyan dolgok, amik történnek körülöttünk, tehát történik valami az életemben, és ugye azt gondolom, hogy nincs rá magyarázat, hanem csak úgy ez mint egy adomány, vagy mint egy lehetőség, és lehet, hogy később azt mondom, hogy ezt meg tudom magyarázni. De igazából azt gondolom, hogy ez talán valamilyen szinten mellékes is. Inkább az a kérdés, hogy én azt tapasztalom, vagy nekem olyan tapasztalatom van, vagy olyan lehet, hogy túl sok ilyen emberrel beszélek, hogy mintha kihalna ez a dolog. Tehát vágyakoznak még az 5-ös lottó után, de amikor azt mondom, hogy konkrétan mihez szeretnél kezdeni az életeddel, vagy konkrétan merre szeretnél eljutni, vagy mi az, akkor igazából nem tudja megfogalmazni, hanem csak úgy van, és úgy sodródik. És amikor pedig azt mondom, hogy ott látok egy lehetőséget, vagy jön egy lehetőség neki, jön egy dolog, amikor válthatna, amikor mondjuk tovább léphetne, akkor azt látom, hogy nem ragadja meg. Hát annak is vannak előzményei, ugye? Valószínűleg szerintem lehet. De ezt a vonalat egyébként, amit te mondasz, az a fajta tudatosság, hogy minden logikai sorrendben épül egymásra, meg amit te mondasz, hogy mindent akarati tényezővel is el tudunk ugye dönteni. Igen. Hogy ezt szeretném csinálni, és igenis oda teszem magamat, akár van is szó. És úgy is kezdtem a beszélgetést, hogy híres emberek, akkor egyetlen példát mondok csak. Sylvester Stallone, akit most színészként, meg emberként ugye, hogy ítélünk meg, ez más kérdés esetben, igen. De ettől függetlenül ő például az év 365 napjából 365-öt töltött el fiatal kezdő színészként, úgyhogy járt castingról castingra, mindenhol benyitott és rúgták ki naponta 30-szor körülbelül. Végén már olyan szinten nem volt pénze, hogy a kedvenc kutyáját eladta, hogy egyáltalán ennivalót tudjon venni, és egyszer csak azt mondták neki, hogy jöjjön be, üljön le, meghallgatjuk. Igen. Ezért mutattam ezt így, azt nem, a hallgatók nem hallják, hogy ő neki volt egy szerzett fogyatékossága a szülés alatt, hogy ugye abban az időben még díj ez a fogóval való segítés, és a fél arca béna. Igen. És azért egy jellegzetes a mimikája, amikor beszél. Ja,
teljesen jó, és én is azt gondolom, hogy kell az, hogy legyen célunk, kell az, hogy legyünk céltudatosak, de megint ugye az a kérdés bennem, hogy ez mindenkinek ennyire tudatos ez a dolog, vagy van, aki csak egyszerűen éli a... Hát az átlag magyar, akit az előbb fölhoztál, ugye, hogy nem mer élni a lehetőségeivel, az meg ugye, hogy megint az előzményeket keressük nyilván, hogyan szocializálódott, milyen viselkedés mintákat vett föl, stb. Mennyire kudarckerülő, vagy egyáltalán... Mennyire konfliktus kerülő, tűrő. Ezeket hogy viseli el, mennyire toleráns ezeket. Nem mernek az emberek valóban beleugrani sokszor. Ezt látod te, ugye? Igen. És ott a lehetőség, és nem mer váltani, és nem meri azt mondani, hogy igenis én ezt meg tudom csinálni, meg tudom lépni ezt a mércét, át tudom ugrani ezt a lépcet, stb. És ugye sokszor van egy olyan, amit még úgy észre szoktam venni, hogy azt mondom, hogy tegyük fel, hogy nem ilyen vagyok. Most én egy kitalált személy vagyok, nem ilyen vagyok, céltudatos vagyok, tudatosan építem az életemet, de kicsit olyan is vagyok, mint amit a Robi mondott, hogy várom azt, amikor jön egy olyan, tehát ez a lehetőség, ez nagyon, nagyon elcsépelt, de jön egy olyan pont, amikor egy fordulatot vehet az életem, vagy valami úgy történhet, vagy valamilyen szinten, akár szakmailag, szellemileg, bármilyen szinten előrébb léphetek, és úgy érzem, hogy ezt a döntést most meg kéne hozni. Ebbe most belemegyek, mert nem az átlag vagyok, belemegyek, úgy tűnik, hogy jó a döntés, és amikor benne vagyok, akkor azt látom, hogy nem fennékig tejfel, hanem új célok, új kihívások. És hogy ebben küzdeni, azt már sokan nem szeretik. Tehát amíg azt mondom, hogy a sült galamb beszáll a számba, amíg azt mondom, hogy igen, szeretnék valami többet, szeretnék valahova eljutni, de az lehetőleg készen pottyanjon az ölembe. Tehát ez lehetőleg úgy, hogy már csak tényleg ne kelljen vele semmit csinálni, az már ott sok ember visszahátrál, és azt mondja, hogy ez mégsem volt egy jó döntés. Lásd mondjuk egy Sylvester Stallone, aki nagyon jó példa, hogy én valószínűleg így belegondoltam, én szerintem még a 10. casting se jutottam volna el. Körülbelül ugye a 4., 5-nél, hát még szerintem még annyi se. Mondjuk azért az általánosságban elmondható, azt gondolom, hogy akkor ugye az átlag sikeres emberek iszonyatos sokat tesznek azért, hogy sikeresek is legyenek, tehát nem úgy élnek, hogy 8-tól 4-ig dolgoznak, és akkor, amikor fújt az a gyár, akkor hazamennek, és bekapcsolják a valóságot, és aztán elverik a gyereket. Meg egy pár sört legúrik. Így van, körülbelül, szóval nem így élnek ezek az emberek. Iván szokta említeni mit arant, úgy tudom, azt általában. Akkor azt mondod, hogy van 3 benne órát aludt éjszaka. Van benne egy, akkor végül is csak itt visszajön, tehát az én álláspontom azért itt megjelenik. Kicsit visszakanyarodunk mindig, igen. Hogy tudatosan és céltudatosan kell kezdeni, és igaz, hogy ott a lehetőség. Tehát, hogy ez szerencse volt vajon, hogy most 366. castingra behívták? Vagy ez nem szerencse volt, hanem... De ez lehet, hogy nem szerencse volt, hanem lehet, hogy ez is egy logikai eseményeknek a sorozata, hogy 365 casting, már megjegyezték a fejét, tudták, hogy béna az arca, ismerték a nevét, eszébe jutott valaki. Tehát, hogy ez lehet, hogy nem szerencse. Szóval nem. Akkor nem megszánta a jóisten ezt a nyomorult lúzást. Szerintem nem. Én nem hiszek Istenbe, ezt én így kimerem jelenteni. Aha, ez teljesen, ez semmi gond nincs ebbe a körbe. Tehát itt van egy lelkész, aki hisz benne. Úgy látszik, hogy a komcsivonal is erősödik. És itt Gulliverrel együtt vagy nélkül. Érted, egy új Gulliver, egy kis Gulliver. Azért mondja, mert ezt az álláspontot nagyon karakteresen a Gulliver képviselte az eddig beszélgetések. Hát ez kis Gulliver. Igen, tehát én valahol tehát nem is a hitet, de a spiritualitást próbálom talán erősíteni a csapatba, és Gulliver volt az meg szerintem Iván, aki abszolút a materialista oldalról, és abszolút ezt az álláspontot. Tehát én és nem áll ellenemre elfogadni azt, amit te mondasz, hogy igenis tehát megpróbálom nagyon leegyszerűsíteni, hogy amit az ember beletesz, azt fogja tudni kivenni az életéből. Tehát, hogy kell az, hogy a képességeidet meg dolgozzál. Két szóval, rajtad múlik. Úgy van, rajtad múlik. Na, így van.
Ezt valahol olvastam. Aztán meg, hogyha belegondolok a mai világnak a borzalmaiba, bizony sok olyan eset jut eszembe, amikor meg nem rajta múlott. Tehát, hogy az emberen kívül eső dolgok, körülmények határozták meg, és nagyon tragikus sorsokat is láthatunk. Igen, van ilyen is. Tehát, hogy végül is lehet, nem tudom, hogy mennyire igaz, rajtad múlik, de hát azon az emberen szegény ő próbálkozott, és hát nem rajta múlott. Mire gondolsz? Nem akarok nevesíteni, vagy konkrét példát hozni, de rengeteg ilyen tragikus sors. Tehát egy háború például. Szeretne békében élni, minden megtesz érte. Vagy egy betegség. Vagy hogyha mindenképpen konkrétizálni kéne és aktuális legyen, Svájcban volt ez a tragikus kimeneteli buszba, balesete után 22 kisgyerek halt meg. Isten nem hibázott senkit. Az élete maga volt a puszta lehetőség, amiből bármi lehetett volna. Fú, ezt annak idején... Tehát itt nem tudom, hogy mennyire igaz rajtad múlik. Igen, ez jó, persze. Okay. Legelején még emlékezzél vissza, ilyen 15-6 évesen próbáltak minket ugye beszervezni abba az amerikai hídgyülekezet, nem tudom. Ezt meséltem a Robinak, és mi jártunk ugye hozzájuk Szabolcsra. Teljesen mindegy, és állandóan vitáztunk velük, és ez a részén én mindig elakadtam, hogy annak a Szentsétlen csecsemőnek, hogy bárki, aki tényleg ártatlan, hogy miért is kellett meghalnia, és én ott állandóan ezen kattogtam, és nem bírtak tovább vinni ugye hitem eterén, hogy igenis annak volt értelme, mert én ezt valahogy nem tudtam fölfogni, és a mai napig ebben teljesen igazad van. Tehát jó, ez a része nyilván nem rajtunk múlik, vagy nem azon az szükségtelen embereken, akik ilyen tragédia áldozataivá válnak. Igen, mondjuk ez nekem ez a leggyakoribb kérdés, amivel nagyon bele akarok gondolni, akkor végül is azt a buszt mi terveztük, azt a utat mi építettük. Érted? Tehát ha egészen a dolgok mélyére akarok ásni. De ott is egy emberi tényező volt a döntő egyébként. Tehát azon az emberen múlt, aki azt a DVD-t állítólag vagy betette, vagy próbálta betenni. Igen, tehát... Ja, mert hogy ez egy konkrétabb eset ennek a buszkatasztrófa. Igen, tudni most már, hogy még emberi hiba okozta. Több valószínű, hogy az volt. Tehát, ki voltak pihenve a sofőrök, ketten is voltak, és valami DVD-t próbáltak ott... És figyelmetlenség volt. Kicserélni is. Most ebben akkor hol a spiritualitás? Ja, ez nem mai kérdés. Ugye, hogy akkor ennek például, hogy itt mi volt a... Lehet, hogy a gyerekek potenciálisan tömeggyilkosok lettek volna felnőtt. Én nekem ezt annak idején visszatérve erre az amerikai gyülekezetre, hogy nekem ezt mindig úgy próbálták megmagyarázni, hogy ebből a példából tanulva, hogy az a csecsemő most akkor az csecsemő volt, most legyen buszbaleset, hogy ezek az emberek meghaltak, ezáltal is ugye a Jóisten megmutatott valamit, ami nyilván példaértékkel szolgált pozitív értelemben. Ez a veled is előfordulhat. Ennek a példának van pozitív tartalma. Mondjuk ez a veled is előfordulhat, hogy gondold meg, hogy tartalmas a serike. És az már felér egy fenyegetés. Most ez a Johnny Walker reklám, hogy mennyire tartalmas az életed, hogy tényleg legyen értelme végignézni a végén. Élheted úgy is, meg élheted szürkén is. Így is fel kell, tehát így próbálták valahogy megmagyarázni ezt annak, hogy nekünk ezt részben el is fogadtam a végére. Nekem erre nincs 100%-os. Megmondom őszintén, tehát nekem, mikor így az kiderül egy új társa, vagy egy új emberrel kapcsolatban, hogy én hívő ember vagyok, és keresztény vagyok, ez általában hogy a top lista első 3 kérdésben benne van, hogy akkor miért ilyen? Ha létezik Isten, meg ez az egész Jézus sztori, ez igaz, amit te itt nagyon preferálsz, akkor ezek miért történnek? Ez a sok minden. Ugye nekem van egy volt kollégám, aki azt mondta, hogy szépen adjam vissza az ő hitvallását, azt mondta, hogy nem egy Isten van, mert egy Isten nem tudja ennyire kitolni az embereket. Hát minimum azt mondja, hogy 2-nek kell lenni, vagy többnek. Tehát az emberek ezt látják, hogy rossz az élet. Tehát ahogy mondtam is az elején, hogy nagyon nehéz. Én azt gondolom, hogy nagyon nagy kihívás élni. Tehát úgy, hogy tudatosan, és hogy tényleg, hogy jól éld az életed. De a kérdés nem új, mert ugye Jézusnak ugyanezt föltették, hogy egy helyen volt, és egy másik helyen, egy Siloám nevű helyen egy torony leborult, és 18 embert maga alá temetett. Ugyanakkor meg egy római, Heródes, nem is római, Heródes az akkori király, gyakorlatilag azt hiszem, hogy Pilátus volt, igen, tehát egy római katona, vagy magasrangú katona megölt embereket, és valami rituális gyilkosság volt gyakorlatilag.
Tehát olyan, hogy Jézusra szembesítik, hogy akkor ezek a szörnyűségek miért történtek, azok az emberek, akik meghaltak, mikor rájuk omlott egy épület gyakorlatilag. Vagy azok, akiket lemészároltak, azok bűnösebbek voltak. És a Jézus megkérdezi, azt gondoljátok, hogy ezek az emberek bűnösebbek voltak, azért történtek velük ezek a dolgok? És azt mondja, nem, hanem ha meg nem tértek, akkor ugyanígy vesztek el. És ezen nagyon sokat gondolkodtam, hogy ezt miért mondja Jézus, miért nem egy kicsit irgalmasabb, vagy miért nem valami olyannal, hogy most hát igen, ez egy nagyon szomorú dolog, és igazából ami az én hozzáállásom ehhez, hogy soha nem venném a bátorságot, hogy azt mondjam, hogy egy ember ezért vagy azért. Hogy most maradjunk konkrétan a témán, hogy ez a buszbaleset ezért történt, mert valami olyan áll a háttérbe, de talán csatlakozni tudok ahhoz a véleményhez, hogy mindenféleképpen az igaz, hogy elgondolkodható, hogy az élet bármikor véget érhet. Tehát, hogy nincs megszabva, mindig azt szoktam mondani a prédikációkban is, hogy nem az, aki koros, hanem aki soros. Tehát, hogy ez mindig így szokott lenni, hogy itt vagyunk, és az élet egy lehetőség, amit jó kéne élni, de nincs megígérve a holnapi nap. Tehát én most biciklivel jöttem a Bácsalmásra, remélem még sokszor be fogok tudni jönni, de nincs megígérve, hogy haza fogok jutni vele. Most csak ez egy ilyen példa, mindig ezzel szoktam például, remélem, hogy nem önbeteljesítő Jósta. Igen. Bízunk benne. Benne csak hétvégén visz az akkor kamionstop van, tehát amikor sorrendet nézve, akkor kisebb az esélyed. De hát ebben azt gondolom, hogy mindenféleképpen, és a másik dolog pedig viszont, hogy amit én ezzel kapcsolatban még el szoktam mondani, hogy Isten mindig számon kérjük a szenvedésért, de soha nem kérjük a védelmét. Tehát, hogy az emberek, akik számon kérik, hogy miért történik ez a sok dolog, elfelejtik azt, mikor Istenre egy ujjal mutatnak, három a saját magukra. Tehát, hogy soha nem kértem a védelmét, soha nem kértem azt, hogy segítsen engem, ja, hogy soha nem kértem, hogy segítsen engem, soha nem kértem ki a tanácsát, hogy mit csináljak, és amikor megvan a gond, akkor mindjárt rámutatok, hogy ez miért történt meg az életemben. Ennyi. Tehát ez a szabad akarat valahol itt egy kicsit. Hát, hogyha egyrészt én csak annyit tennék hozzá, hogyha Istenhez szólsz, akkor eleve már, tehát hogyha egy kérdést intézel, akkor már a kérdésben benne van valami plusz a válaszból, tehát benne van mondjuk a hit is adott esetben. Tehát ez az ember, azt hiszem, aki ilyet kérdez, jogosan szólítja meg a Jóistent, de és nem csak úgy felszól, mert aki teljes mértékben ateista, az miért szólna a Jóistenhez. Másrészt meg visszatér. De ez most egy nem ex-katedra, csak ezt így akartam. Igen, értem, persze, világos. És nagyon szemléletes volt a példa egyébként. Másrészt meg az jutott eszembe, ahogy észreveszem a beszélgetés során az össze-össze fonódó, olykor eltérő álláspontokat, hogy nagyon érdekes megnézni azt, hogy a lehetőség például a görögöknél hogyan kerül elő a görög nyelvben. Nagyon érdekes, hogy éppen az anyag definíciója. Most ez lehet, hogy irgalmatlan baki idején, szóval amikor megtanultam még görögül is, hogy az anyag definíciója az Arisztotelésznél az, hogy egyszerre minden és egyszerre semmi, minden formát felvenni képes puszta lehetőség. Ez csak arra vonatkozik, hogy lehet, hogy az életben megmutatkozó okság attól függ, hogy mondjuk ki milyen mintázatot akar ebben észrevenni, hogy vagy egy kauzális láncolatot, vagy pedig egy sorszerű beleavatkozások összefüggését. Ez mégis ennél a gondolkodónál, konkrétan Arisztotelésznél az anyagban foglaltatott, ami ezzel a fajta logikai összefüggések természettudományosan megalapozott láncolatával teljes mértékben applikálható. Csak egy kis adalék. Hogy lehet, hogy tényleg minden így van. És lehet, hogy ez a nagy egész maga, amit az emberi tudat esetleg képtelen így összegészében átfogni. Csak ilyen kis részleteit látjuk, és ezeket tulajdonítjuk esetleg a saját kis PTR-nel életünk egyes adott történéseként, vagy egyes tendenciájaként, ami aztán majd előrevetít valamit, vagy pedig tanít minket valamiről a múltban.
Tehát lehet, hogy ez a nagy egész, ez valójában mégiscsak egy anyagi összefüggésre mutat vissza. Csak a nagyság olyan, amit mi megtöltjük ezzel a spirituális tartalommal. Igen, én egyértelműen ezt látom egyébként a dologban. Nekem az egyik kedvenc szavam a magyar nyelvben a káosz. Ez a szó szerintem gyönyörű a szó, csodálatos a jelentés. Bella mackot. Igen? Igen. Szerintem csodálatos szó, és ugye a káosznak vannak rá igaz törvények, mindent, tehát matematikája van, leírható matematikája, és ott is ugye az van, hogy vannak a lehetőségek, és idő után már annyira elágazik, hogy nem tudod, ebből az adott pontból nem tudod meghatározni, hogy az lesz. Aha. Hát egyszerűen nem lehet leírni. Én azt gondolom, az élet... mégis benne van. Mint lehetőség, látod? Tehát neked, hogy Brisztán azt mondtad a beszélgetés elején, hogy Csaba szólt. Igen? Inkább a Szabival... Én elültetem a... Igen. És nem bántuk meg. Szabolcs volt, Robi biztató, én elültetem. Köszönöm. Szabolcs volt, aki igazából most úgy a Csaba, azt gondolom tökéletesen pózolod az ő álláspontját, nem vagy a nézetei. Tehát, hogy és én ezt gondolom, például napokban olvastam, nem is tudom, talán ma vagy tegnap, hogy valami újfajta detektorral, valami Fermi detektor, lényegtelen itt kering valahol egy ilyen műhold itt fölöttünk, és akkor valami óriási energiájú fotonokat vizsgálgattak, hogy milyen képet ad abba a hullám tartományban, meg gigaelektron voltak, ilyen 300 milliárd gigaelektron volt, hogy abban a méret tartományban miket látunk az égbolton. És akkor volt a jelenlegi ilyen detektoraink, 4 ilyen erősen sugárzó forrást láttunk, most megnéztük ezzel az újabb műszerre, 500-at találtunk, csak abba az első ilyen kutatásba, és az 500 objektumhoz a valós térben körülbelül 20-hoz tudunk hozzárendelni, hogy az egy fekete lyuk, az egy ütköző galaxispár, az egy pulzár, az egy szupernóva. Körülbelül 20-hoz tudunk hozzárendelni valamit, 480-ról fogalmunk sincs, hogy micsoda. Tehát az arányok. Mondjuk ez is mutatja, hogy sokkal bonyolultabb a világon, mint ahogy... Én erre akartam kiukni. Sokkal bonyolultabb, mert sokkal összetettebb az egész világon, mint ahogy én azt merném mondani, hogy saját kezembe tartom a sorsomat. Valószínűleg nem is tudjuk teljesen. Tehát mi azt gondolhatjuk a magunk... És itt jön be a spiritualitás, lehet. Ezért akkor is én abban hiszek, hogy vannak dolgok, amik tanulhatók. Tehát, persze, egyértelmű. Itt tartunk, akkor ugye az elején mondtad a tudatosságot, meg amit kapunk otthonról. Gyakorlatilag pedagógusként én abszolút azt gondolom, hogy amit ugye hozunk otthonról, szokták mondani, azok vagyunk, meg azt visszük tovább. Igen. De itt a lehetőségekről kezdtünk el beszélgetni. Igen. Ez volt a témafelvetésed, és hogy miért is kerüljük a kudarcokat. Tehát számos olyan élmény érhet minket személyiségfejlődésünk kapcsán, gyerekkorban, hogy szocializálódunk, ami miatt mondjuk nem vállaljuk föl a későbbi életünk során, amikor a kihívásokat, a lehetőségeket, így van, nem megyünk neki, és nem szeretnénk ezekkel élni, kerüljük ezeket. Tehát ezek a magatartások, én azt gondolom, hogy ezek ugye mondjuk a gyerekkorban keresendőek, de a későbbiek folyamán felnőttként ezek javíthatóak. Tehát... Ezt abszolút saját példámon egyértelmű. Igen, persze, ezzel lehet változtatni. Amikor a szülő úgy áll hozzá a gyerekhez, hogy mert kisfiam, te hülye vagy. Tehát most már bocsánat, hogy így mondom, de tényleg, hogy neked ez nem fog sikerülni. De lehet, hogy te ezt a matematikai példát, mert nem érted. Még ugye sokszor mi is ki vagyunk ezen akadva, hogy nem, hogy lesz ilyen hülye. De egyszerűen, neked egyértelmű, de a gyereknek nem. Tehát a gyereknek ugye Mezőjéva néni szavajárásával, kiskutya szalonna, stb. Akkor tanította a törteket mondjuk, hogy az mi, vagy a mértékegységet, vagy nevezd meg. Valójában egyenletekről volt szó azért. Látta, igen. Sokkal bonyolultabb dolog. Legalábbis nekem bonyolult volt, és igen, ott kellett, hogy bejöjjön a képbe a kiskutya meg a szalonna. Ő ezt így magyarázta, sokkal közelibbé hozta ezáltal, de hát mondjuk
szülőként, te ezt hát nem tanultad, nem tudod. És akkor egy gyerek a későbbi életében, amikor ugye nem tudja megoldani például a későbbi életében sem jön egy lehetőség, akkor azt fogja mondani, hogy én nem megyek. Mert erre kondicionálták őt. Így van, pontosan. Vagy alkalmasint olyan, tehát a lehetőségek közül is neki áll válogatni, és csak olyanoknak megy neki, amiről pontosan tudja, hogy meg tudja csinálni. Teljesen egyetértek ezzel, és én azt gondolom, hogy ugye szoktuk azt mondani, hogy a talentum, ki milyen talentum. Ugye hát ez is új szövetségi példa, Jézus azt mondja, hogy talentumokat kaptak bizonyos emberek, bizonyos szolgák, és az kapott dicséretet, aki ezt kamatoztatta. Tehát mikor visszajött a gazda, és számon kérték, aki 5-öt kapott, 5-öt adott vissza. Tehát azt gondolom, hogy ami rám van bízva, a képességeim, ezt most felejtsd, képességeim, adottságaim, mindenféle jó tulajdonságom, és ezekben nagyon fontos, hogy ezeket építsem, meg ezekre építsek. Tehát én hiába akarok egy Sylvester Stallone karakter lenni a magyar filmiparban, nem akarok egyébként, de valószínű, hogy ez mondhatnák, hogy Robi először néz a tükörbe, és akkor utána gondolkodj el, hogy mennyire állna ez neked jó, mert nincs meg hozzá az adottságot. Tehát én azt gondolom, és akkor inkább mondják, hogy inkább menjél kezdet ásni körülbelül, vagy lelkésznek pont jól nézni. és én azt gondolom, hogy ezt teljesen aláírom. Tehát nagyon fontos, hogy céltudatosak legyünk, és hogy tisztában legyen egészséges én képünk, és hogy tisztában legyünk a saját lehetőségeinkkel, tisztában legyünk azzal, hogy mi az, amiben érdemes belevágni, mi az a lehetőség, amiben nem. Tehát saját példám, egy fél évvel ezelőtt kaptam egy ajánlatot egy cégtől, hogy elmehetnék hozzájuk üzletkötőnek, de ezért nem ilyen multilevel marketinges akármi, hanem gabonaipari termékeket kellett volna forgalmazni. Kaptam volna egy autót, gyakorlatilag Békés-Csongrád, Bács-Kiskun megyét le lehetett volna ott kellett volna dolgozni, és hát nekem volt ismerősöm, és mondták, hogy nagyon nagy pénzt lehet ezzel szakítani. És így nagyon csábító volt. Hát, de két dolog tartott vissza. Egyik az, hogy tudtam, hogy akkor gyakorlatilag amit most csinálok, azt fel kell adnom. A másik pedig tudtam, hogy nem vagyok üzletember. Hogy nem értek hozzá. Bármennyire is egy csábító valami volt, beszélni én tudok, meg arról nincs szó, hogy most valamit így elő kell adni, azt elő tudom adni, de amikor 50 filérekre kell alkudni Valójában arról van szó, hogy itt gátlástalanul önzőnek kell lenni. Nem, ez még azt sem gondolom, hanem ez egy szakma. Akkor fog sok persze, de ez egy szakma, hogy tudsz alkudni, és tudod, hogy az 50 fillér az 10 000 tonnánál az nagy pénz. Vagy az 1 forint. És tudod, hogy amikor ezt mondja, akkor nem lehet naívnak lenni, mert mit tudom én, hanem mögé kell látni, és kőkeménynek lenni. És akinek ezt így elmeséltem, az azt mondta, hogy fú, miért nem nekem mondták, ment, és elmesélt, hogy ezt hogy kell csinálni. És így láttam, hogy neki ez szórakozás lenne gyakorlatilag. Én meg szerintem engem első héten kikészítenének. Tehát ez például egy olyan lehetőség volt, ami nem adódott, nem rám írták. De ehhez kellett a jó, vagy az egészséges énkép, hogy a saját korlátaimat tudjam, és azt mondjam, hogy na ebben nem szabad belemenni. Ezen túl kell lépni, és ez a döntés, amit most, hogyha öreg leszek, nem fogok megbánni. Igen. És ugye ez egy másik kérdés, hogy van olyan dolog, amikor az ember lehet, hogy visszagondol 10-20-30 év múlva, és azt mondja, hogy ha megint ott lehetnék, akkor... Biztos, de beszéljünk már erről egy kicsit így a lehetőségekben rejlő változásnak a lélektanáról. Oké. Ez még egy érdekes kérdés egyébként szerintem. Tehát mert tudjuk azt, hogy bármi is adódik, akkor ez nyilván változást hoz magával az életbe, egyebek. Szerintem az emberek ettől is sokszor óckodnak. Tehát nem, hogy véletlenül a maga kis megszokott, sablonos életébe bármi is belepiszkítson, mert nagyon sokan ettől félnek egyébként, hogy megszoknak valamit, és mondjuk ez érdekes volt az elmúlt rendszerben, hogy mindenkinek például volt munkája, és ugye a 90-es évektől hát iszonyatos nagy lett a munkanélküliség, mert hát ugye tudtuk jó, hogy kapunk belül is ugye volt munkanélküliség, de hát ott akkor már piacgazdaságból ugye ezek élesen kirajzolódnak ezek a dolgok, és ez is milyen érdekes, hogy van, aki több diplomával nem tud elhelyezkedni, és tehát itt ilyen szempontból szerintem, ha már rólad beszélünk, akkor tényleg mondtad is legutóbb, hogy vagy rád fókuszálva,
ugyanezt a témát, mondtad, hogy bárminek elmenni, igaz? Tehát ilyen persze, gyakorlatilag kubikolni. Így van, tehát már ott tartasz. Igen. Viszont vannak olyan emberek, akik így nem. Tehát ezt például nem vállalnák fel. De ez két külön dolog, igen. Én azt gondolom, hogy igazából az én tanult mesterségem az ahhoz a munkához képest is eléggé eltérő volt, és erre többszörre is kérdeztek, amit 5-6 éven keresztül végeztem. És én mégis tudtam azt, hogy csak úgy tudom végezni, hogy hiába nincs kedvem van dolgozni, de az, ami adódik, és a megélhetésemnek az lesz a garanciája. Az lesz a garanciája az én általános jólétemnek, a lakásfenntartásnak, és egyáltalán a szenvedélyeim, nem kell nagy dolgokra gondolni, csak az ilyen általános kényelmi dolgok, vagy a szórakozás, vagy a közösségi igények kielégítéséhez, hogy én ezt vállom és csinálom. Mi a következő lépés? Az a következő lépés, hogy én ebben a dologban megtalálom azt, ami számomra nem teljesen idegen, és valamennyire a saját világképemhez tudom idomítani, és bele tudom ezt foglalni. Igen. És mindez egész addig ment, amíg a végén már semmi örömet nem jelentett maga az a munka. És akkor ott hagytam. De addig csináltam. És itt van egy, ahol én bekapcsolódok, a lehetőségek hozta változástól, hogy ugye miért riadnak sokszor vissza az emberek, és mondtál egy szót, amihez én hozzáfűz, vagy egy gondolatot, amihez én azt fűzném hozzá, hogy létezik egy olyan, és én ezt sokszor használom, szeretem is, mert nagyon jól visszaad dolgokat, az a komfortzóna. Tehát, hogy minden embernek van egy komfortzónája, amin belül jól érzi magát. Van egy kommunikáció elméleti szakember, M. Griffin, akinek van egy nagyon jó könyveket ír, tök közérthető kommunikáció elméletben, és azt állítja, így szemléletesen, hogy mindenki szeret inkább egy nagy hal lenni egy kis akváriumba, mint egy kis hal nagy akváriumba. Hát még ha szűk is az akvárium neked, de egy sokkal jobb érzés nagy halnak lenni, mint hogy tudod, hogy léphetnél egy nagyobba, de ott megint kis halként fogod kezdeni. És ez nekem nagyon jó szemlélteti azt például, hogy általános iskola 8-ban mi vagyunk a nagy halak. Igen. De következő ősszel ez nagyon jó. Mi leszünk a kis halak. Tehát ez így emlékszek arra, hogy 8-ig még akkora arcom volt, hogy most én vagyok a legnagyobb, és következőben már csicskáztatta a következő ősszel. Tehát már ilyen szempontból azt gondolom, hogy igen, ez az emberek nem vállalják fel azt, hogy jön egy lehetőség, jön egy változásnak egy fordulópont az életembe, és inkább kihagyom, mert félek attól, hogy a biztost elengedem. És hogy mi lesz, hogyha két szék közé a földre. Ami benne van potenciálisan szerintem minden döntésben, hogy egyszerűen nem jön össze. Csak a rizikó. Közben volt itt egy kisebb szünet, tehát így a végén talán így zárszóként nem tudom, hogy mondanátok-e még valamit erről hogyha így talán valamennyire lecsapódott gondolat ezzel az egész témafelvetéssel, a lehetőséggel, az életünket meghatározó fordulópontokkal kapcsolatban. Közben sajnos Miklósnak el kellett menni, de azért hárman azt gondolom, hogy tudunk egy ilyen szegést adni a mai beszélgetésnek. Bálint? Először hallgassuk meg Szabit. Én még összeszedném a gondolataimat. Az én szegésem az lenne, hogy nekem az egész lehetőség problémának egy értelmezési keretet az kétfajta világszemlélet tudna adni. Az egyiket nevezzük egy ilyen materialista álláspontnak, a másikat pedig egy idealista álláspontnak. És nekem mondjuk én eléggé hajlamos vagyok az ilyen, inkább kicsit az ilyen egységesítő tendenciákat kiolvasni a mindenfajta eltérésből, vagy minden diszonanciából, és nekem pont az egyébként tapasztalatilag is igazolható álláspontom ezzel kapcsolatban, hogy
hogy mindenfajta materializmus egy bizonyos ponton, ahogy elméletté válik, és ahogy általánossá, akkor az idealizmussá válik azáltal, ahogy az ember a saját szemléletét, a saját megismerési képességein belül történt tapasztalatokat integrálja egy nagyobb tapasztalatban, és innentől kezdve elméletté válik, idealizmussá válik, és így talán nincs is olyan nagy különbség a kettő között. A lehetőség és az önismeret összefüggése az mindenképpen a fejlődés egyik eredője, ha lehet azt mondani, és így a lehetőségekkel, tehát tényleg azzal közhelyen tudnék csak élni, hogy azzal abszolút élni kell, és fel kell rá figyelni. Ez egy tanulási folyamat része. Jó, köszönöm. Én is köszönöm. Ez valóban egy nagyon jó gondolat volt. Kb. Én nem tudtam ilyen jól megfogalmazni magamban ezeket a szavak vagy gondolatokat. Nekem a kompromisszum szó ugrott be először ezekben a dolgokban. Ez hasonló, csak sokkal egyszerűbben kifejezve, itt az idealizmus és materializmus, meg hogy nincs is annyira ezek között különbség valójában, és hasonló, tehát egyértelműen a fejlődés a kulcs, tehát hogy önmagunk megismerése és nyitott szemmel járjunk a világban, és nem szabad egyik oldalra sem túl nagy hangsúlyt fektetni, vagy tehát nem szabad egyik irányba sem elmozdulni, meg kell találni az arany középutat talán. Ez is egy közhely, egy nagyon nagy közhely ez is. De talán én is valahol, én a Szabi álláspontját itt küzdés bízva bízzál? Ilyesmi. Küzdjön az ember bízva bízzon, igen. És még annyit tennék hozzá, hogy a közhely, lehet, hogy közhelyekkel fejezzük be, de tényleg teljesen a tapasztalat, meg az életünkben így az események sorozata az, ami oda vezet, hogy megtanuljuk tisztelni a közhelyeket. És ezeknek a beszélgetéseknek szerintem hiába az eredménye, vagy amire jutunk, az közhely, de eleve szerintem rohadt nagy dolog belátni egy közhely mélységét. Igen, mert pont azért, mert már így kezeljük őket, hogy mintha nem lenne tartalma, vagy nem lenne mélysége, holott van. Igen, holott van, és be kell látni. Például a kompromisszum, mint szó, mennyire elcsépelt szó, annyiszor kimondják, és mindig mondják, és az emberek nem gyakorolják általában. Vagy igen. Csak beszélnek róla, de nem ez szerint cselekednek. Hát én azt gondolom, hogy én az én közhelyem most a nagy hallgatás lesz, mert ehhez én nagyon sokat gazdagodtam, nagyon sok olyan gondolatot elmondhatok, amivel egyetértek, de annyira jó volt látni, hogy teljesen más oldalról fogjátok meg a történetet. Tehát pont azért, mert az egyik ember, tehát ahogy mondtad is Bálint, hogy az egyik ember, vagy ahogy szóba is került az előbb, az egyik ember a értékrendjéből az adódik, hogy ezt teszi első helyre, tehát a tudatosságot, vagy ahogy a Miki mondta, neki nagyon fontos az, hogy a személyes fejlődés, a személyes tanulás, az egészséges énkép, tehát ezek annyira mindegyik igaz ebben a történetben, úgyhogy én ezzel zárnám be, hogy én ezeket most egy kicsit dolgozni fogom saját magamba is, egy kicsit elgondolkodok rajta, és én azt kívánom mindenkinek, hogy legyünk tudatosak, de ha pedig jön a lehetőség, akkor, és úgy gondoljuk, hogy ez ránk van szabva, ahogy Miki mondta, akkor ragadjuk meg bátran. Ez közhely volt.